Köszöntöm nézőinket, ez a szerda este, benne pedig a hét témája. Mai műsorunk vendége pedig Barcz Attila, Sopron és térsége országgyűlési képviselője, akit sok szeretettel köszöntök. Én is köszöntöm a televízió nézőit. Képviselő úr, a koronavírus járvány harmadik hulláma, hát sajnos gyötri nem csak Magyarországot, hanem tulajdonképpen egész Európát, a világot. És a kormányok kénytelenek újabb és újabb szigorító intézkedéseket bevezetni, így tett most Ausztria, hiszen április 1-jével Burgerlandra aztán különösen szigorú intézkedéseket vezetett be. Hol tart jelenleg Magyarországon a védekezés? Mi az, amivel nap mint nap szembesülnünk kell? A legfontosabb az, hogy a járványt az csak az oltásokkal tudjuk legyőzni. Magyarországon már több mint 2 millió, többségében idős, a koronavírus szövődményének leginkább kitett idős honfitársunk kapta meg az oltást, és ezzel az Európai Unióban az elsők között vagyunk az átoltottság tekintetében. De szeretném leszögezni azt, hogy ez nem egy verseny, hiszen a legfontosabb cél az emberek életének a megvédése minden áron. Azt is látni kell, hogy nagy bajban vannak azok az országok, akik csak a brüsszeli, azaz csak az EU-s vakcina beszerzésre támaszkodtak, hiszen ez nagyon lassan halad és nagyon akadozik. A magyar kormány jól döntött akkor, amikor úgy döntött, hogy keletről is vásárol vakcinákat, orosz és kínai vakcinát, és ennek köszönhetően több százezerrel több magyar honfitársunk van már beoltva, és jobban állunk. Különösen szomorúnak tartom azt ebben a tekintetben, hogy a baloldal egy oltás ellenes magatartást képvisel és oltás ellenes kommunikációt juttat el mindenkihez. Ez emberi életeket veszélyeztet. Sopronban is a környéken hogy haladna az oltás? Hiszen mi is itt Sopron televízióban beszámolunk arról, hogy házi orvosoknál, a kórházi oltópontokon jönnek, egymást váltják tulajdonképpen az emberek, és ezt jól látni, hiszen így leszünk védettek. Igen, a tömeges oltás ugye országszerte zajlik, és Sopronban is kialakításra került egy oltópont. A Soproni Gyógyközpontnak a Várisi úti Rehabilitációs Intézetében van ennek a helyszíne, és itt zajlanak az oltások. És ha már az oltásoknál tartunk, akkor mindenképpen köszönetet kell mondanunk a Sopron és térségi és az országban minden házi orvosnak, akik nagyon sokat dolgoznak, és rengeteget tesznek azért, hogy a magyar emberek életét megmentsék, de ugyanúgy nagy köszönet minden kórházi és egészségügyi dolgozónak is. Szeretném azt kiemelni, hogy a soproni oltóponton önkéntesek is dolgoznak, és a katonák is besegítenek azért, hogy a megfelelő előírások betartásával a lehető leggyorsabban tudjanak menni az oltások. Nekik is nagyon nagy köszönet, és jó hír az, hogy ez az oltópont gördülékenyen működik. Nemrégiben lezárult a nemzeti konzultáció, amit a magyar kormány indított. Ugye online formában lehetett kitölteni a járványhelyzetre való tekintettel. Hogy lehetne összegezni az eredményt? Igen, a nemzeti konzultáció lezárult, és 528 ezer magyar állampolgár töltötte ki. Ahogy említette, ez a legmagasabb kitöltés a digitális kitöltők tekintetében. A válaszadók 88%-a véli úgy, hogy a korlátozásokat fokozatosan kellene feloldani. Ellentétben a baloldali korábbi kormányokkal, a magyar kormány számára fontos az, hogy az emberek véleményét ne csak 4 évente a választások idején, hanem fokozatosan kikérje, és ezt a döntéseiben figyelembe vegye. Így történt ez most is. És ez alapján elmondhatjuk, hogy a válaszadók 74%-a úgy véli, hogy először az este 8 órai kijárási korlátozást kellene feloldani, és nagyon sokan gondolják úgy, hogy az oltási igazolványjal rendelkezők számára meg kellene nyitni fokozatosan a lehetőséget sportesemények, rendezvények látogatására, illetve fontos a szállodák és a vendéglátóhelyek megnyitása is. Erről már meg is jelent egy kormányhatározat, ami akkor fog életbe lépni, amikor elérjük a 2,5 milliós átoltottságot. Milyen döntések várhatók egyébként, hiszen rendben van, hogy van egy konzultáció, amiben sok ember egyetértett. De ugye a vírushelyzet egy pillanat alatt átírhatja ezt, és egészen más döntéseket kell hozni. Ezt hogy tudja a kormányzat kezelni? Igen, hát a döntéseket az emberek véleménye és az operatív törzs közös döntése alapján hozza meg a magyar kormány. A legfontosabb az, hogy a fokozatos nyitás szellemében várhatóak döntések. Az emberek nagy százaléka elsőként a 8 óra, az esti 8-ig tartó kijárási korlátozásnak a megszüntetését kéri. Meg is jelent ezzel kapcsolatosan már egy kormányrendelet, ami akkor fog hatályba lépni, amikor az átoltottság eléri a 2,5 millió számot. Ezek az intézkedések akkor kerülnek majd bevezetésre. De nagyon sokan szeretnék azt, és én magam is támogatom, hogy az oltási igazolvánnyal rendelkezők bizonyos szolgáltatásokat már igénybe vehessenek, és fontos lenne az éttermeknek és a szállodáknak a fokozatos újranyitása is.
A távoktatás esetében is fontos dolog, ugye, hogy megjelenjen ez a 2,5 milliós szám, ami már nem is tűnik olyan távolinak. Igen, az oltásokkal jól haladunk. A nyitási terv alapján, ahogy Magyarország miniszterelnöke Orbán Viktor is mondta, a legkorábbi dátum az április 19-e, amikor nyitni lehet az oktatási intézmények területén. Gondolok itt a bölcsödékre, az óvodákra és az iskolákra. És itt kell elmondanom, és nagy köszönetet kifejeznünk mindannyiunknak, az összes tanárnak, pedagógusnak és a szülőknek is, akiknek ez egy megnövekedett feladat, és az ő munkájuknak köszönhetjük azt, hogy ebben a járványhelyzetben is a gyermekek képzése és nevelése biztosított. Én azt gondolom, hogy fontos és jó döntés volt az a Soproni önkormányzat részéről, hogy biztosította és biztosítja a járványhelyzetben a gyermekfelügyeletet igény esetén mind az bölcsődei, mind az óvodai, mind az iskolai intézmények nyitvatartása esetén. Képviselő úr, a járvány ez nem csak egy egészségügyi probléma, és most nem akarom természetesen magát a járványt ledegradálni, hiszen ennek komoly gazdasági következményei is lehetnek, mert ha úgy van, akkor munkahelyek szűnhetnek meg, ha nem kapnak megfelelő támogatást a különböző vállalkozások. Igen, már az első hullám esetén is, és ugyanúgy a második és a harmadik hullámban a magyar kormány nagyon kiemelten odafigyel a gazdaságra, a járvány hatásainak csökkentése érdekében, és számos intézkedést hozott. Talán az egyik legfontosabb, hogy a hitelmoratóriumot már az első hullámban bevezettük, és jelenleg is ez érvényben van. Nagyon sok szektorra kiterjedően egy teljes járulékmentességet léptetett életbe a kormány, ezzel sok munkahelyet és az emberek állását tudta megőrizni. Fontos és jó döntés volt az, hogy mind az állami, mind az önkormányzati ingatlanok, teraszok esetében elengedte a bérleti díjat. A kis- és középvállalkozások számára egy 10 milliós, könnyen igényelhető, gyors kölcsön vehető igénybe, ami segíti ennek az időszaknak a likviditási problémáinak a megoldását. És a járvány ellenére is dinamikusak és működnek azok a családtámogatások és családügyi intézkedések, amelyek azt gondolom, hogy a Fidesz-KDNP kormánynak a sajátosságát jelentik, és korábban ilyen a baloldali kormányok idején nem volt. Ezek az intézkedések megmaradtak és bővültek. Itt gondolhatunk a építkezéseknél az 5%-os áfára, gondolhatunk a babaváróhitelre, a csok lehetőségre, és arra a számos apró kedvezményre, amit a családok és a fiatalok igénybe tudnak venni. Ide tartozik talán a felújítási program is, hiszen ez is rengeteg családnak nyújt itt Sopronban és környékén is segítséget. Igen, ez egy új lehetőség, ez a 3+3 millió forintos felújítási program, és én nagyon örülök annak, hogy Sopron és térségében már most számos család gondolkodik abba, hogy ezt igénybe fogja venni. Melyek azok az intézkedések, amelyek a vállalkozások és a családok mellett tulajdonképpen az időseket, vagy akár a fiatalokat is érinthetik? Hát mindenképpen még azt szeretném hozzátenni, hogy az összes válságot, amit a korábbi baloldali kormányok idején sújtott a hazánkat, a baloldal azt adóemeléssel kezdte. És az emberekkel fizettették meg ezeket a problémákat. Sajnos ez így volt, és én azt abba bízok, hogy az emberek ezt nem felejtik el. Tudnunk kell az, hogy a megszorítás szó most már 11 éve a magyar közbeszédből kikerült, mert a jelenlegi kormány adócsökkentéssel és új gazdasági modellek bevezetésével oldja meg ezeket a problémákat. Ez a gazdasági teljesítmény teszi azt lehetővé, hogy a településfejlesztés és ezek a családoknak járó kedvezmények így a válság idején is zavartalanok. A kérdésre pedig válaszolva, szüleinknek és nagyszüleinknek rengeteggel tartozunk. Ők voltak azok, akik ezt az országot a hátukon vitték, akik az eredményeket meghozták, azokban a nehezebb évtizedekben is, hogyha gondolunk a korábbi évtizedekre. Nagyon hálásak kell, hogy legyünk nekik, és a magyar kormány ezt a hálát ki tudja azzal fejezni, hogy 2010 óta a vállalásait teljesíti. Az egyik vállalás, hogy a nyugdíjaknak a vásárlóértékét megtartja, de a gazdasági teljesítmények hatására már több alkalommal tudtunk nyugdíjprémiumot fizetni. És a kormány a tavalyi évben meghozta azt a döntést, hogy a korábbi baloldali Gyurcsány kormány által elvett 13. havi nyugdíjat fokozatosan visszaépíti, így ebben az évben már 25%-kal magasabb nyugdíjat kaptak az egyik hónapban a nyugdíjasok, jövőre ez 50% lesz, és 2024-re elérünk odáig, hogy a teljes 13. havi nyugdíj visszaadásra kerül. És ugye a 25 év alatti fiataloknak is a pályakezdését nagyban lehet segíteni akkor, hogyha ők is mi kedvezményben részesülhetnek. Igen, a fiatalokra is nagyon sok lehetőség
van jelenleg, amit igénybe tudnak venni. Ne felejtsük el, hogy a járvány első hulláma és második hulláma között a magyar kormány azért, hogy sok tízezer fiatal ki tudjon lépni a munkaerőpiacra, kiadta a diplomákat a nyelvvizsga követelmény teljesítésének az ellenére. Ezzel nagyon sok fiatalnak segített. És egy nagyon komoly intézkedése az, hogy a 25 év alatti fiatalok teljes járulékmentességet fognak kapni 2022-től. Ez az ő elindulásukat ez nagyon nagy mértékben fogja segíteni olyan fiatalok esetében is, akik esetlegesen a családpolitikai intézkedéseket nem tudják igénybe venni. És szeretném még azt kiemelni, és nagy probléma összességében a baloldalnak az oltás ellenessége. Én azt gondolom, hogy minden egyes beadott vakcina a jó vakcina. Függetlenül attól, hogy orosz, kínai, vagy akár Pfizer vakcináról beszélünk. Emberek életét mentjük meg azzal, hogyha az oltásra buzdítjuk őket, és hogyha ők ezt elvállalják. Nagyon szomorú az, hogy a soproni ellenzék is partner ebben az oltás ellenességben. Én mindenkit arra biztatok, hogy oltassa be magát, a fiatalokat különösen, hiszen ezzel saját szüleink, nagyszüleink egészségét is óvjuk, és mindannyiunk érdekében cselekszünk. És ha már a szülők és nagyszülők szóba kerültek, a húsvét már itt van, a nagy hetet éljük, és hát ugye bizony ennek is meg lesz a maga üzenete, hogy másként kell most megélnünk húsvét ünnepét. Hát a húsvét az egyik legnagyobb ünnepünk, ilyenkor általában a családi körben rokonokkal közösen ünnepelünk és felidézzük a locsolásnak a hagyományát. Hát sajnos az idei húsvét más lesz, mint az eddigiek, és én is mindenkitől azt kérem, hogy vagy csak nagyon szűk körben ünnepeljenek, és akkor is csak olyanokkal, akik már megkapták az oltást. Minél inkább betartjuk az előírásokat, annál közelebb kerülünk ahhoz, hogy a régi megszokott életünket vissza tudjuk kapni, és hát minden soproni és térségi embernek nagyon boldog, áldott húsvét ünnepeket kívánok. Képviselő úr, köszönöm szépen, hogy a vendégünk volt. Köszönöm a meghívást. Kedves nézőink, ez volt Szerda Este című műsorunk, benne pedig a hét témája. Köszönöm a figyelmet, viszontlátásra! Köszönjük figyelmüket! Önök a Sopron TV heti magazinját, a Szerda Estét látták. Jövő héten ismét várjuk Önöket. Műsorainkat megtalálják a sopronmedia.hu oldalon, és Facebookon is követhetnek bennünket. Ne feledjék, ha szerda este, akkor Sopron TV. Viszontlátásra! A Hölgyválasz együttműködő partnere a Bónis Reiter Borászat.